Vegyünk egy pillanatot. Lélegezzünk. Engedjük meg a csendet. Az élet gyorsan halad, de a csendben tanulunk igazán. Amikor hallgatunk, amikor gondolkodunk, amikor elfogadjuk azt az utat, amellyel előttünk van. Az idő múlásával nem veszítünk el semmit. Inkább nyerünk. Alakulunk. Egyre többet értünk meg önmagunkból, és abból a világból, amely körülvesz minket. Képzelj el egy folyót. Nem küzd. Nem siet. Egyszerűen halad. Átformál hegyeket és völgyeket, és közben életet ad mindannak, ami az útjába kerül. Mi is haladhatunk így. Könnyedén. Megengedve, hogy az idő bölcsebbé, erősebbé, szebbé formáljon bennünket. De hogyan fogadjuk el ezt a változást? Hogyan öregszünk méltósággal, stílussal és békében? A válasz nem a drága krémekben rejlik, nem a múló trendekben, sokkal mélyebben van. Abban, ahogyan gondolkodunk. Abban, amit nap mint nap választunk. Abban, hogy képesek vagyunk-e békét találni önmagunkban. És mi segíthetne ebben jobban, mint Buddha tanításai. Ma 10 buddhista ihletésű gondolatot osztok meg veled. Olyan iránytűket, amelyek segítenek boldognak, magabiztosnak és elégedettnek maradni. Miközben az élet egy új szakaszába lépsz. Induljunk el együtt. Vegyél egy mély levegőt. Talán tölts egy csésze meleg teát is. Ha ezek a szavak megszólítottak, kérlek, jelezd egy like-kal. Írd le a gondolataidat a kommentekben, és iratkozz fel az Elet titka csatornára. Itt arról beszélünk, hogyan lehet méltósággal és céllal élni. Kezdjük. Első. Öltöz szépen a lelkedért. A zen szerint az egyszerűség a legnagyobb kifinomultság. Nyugaton a divat gyakran azt mutatja meg, kik vagyunk kifelé. A buddhizmusban azonban a méltóság abból fakad, ahogyan bánunk a testünkkel, ahogyan jelen vagyunk, és milyen ruhát választunk, olyat, amely nem csak a korunkat, hanem a belső állapotunkat is tükrözi. Kiotóban élt egy idős asszony, Maro. Évtizedek óta ugyanazt a kék kimonót viselte. Javították, gondozták, minden redőjét figyelemmel rendezték el. Amikor megkérdezték, miért nem cseréli le, csak mosolygott. A világ változhat, mondta, de a szívem olyan szilárd, mint a hegy. A ruháim ezt tükrözik. Ebben mély igazság van. A ruhák nem csupán anyagok, megmutatják, mi történik bennünk. Amikor kiválasztod, mit viselsz, nem csak öltözködsz, állapotot fejezel ki, békét, jelenlétet. Gondolj arra az érzésre, amikor igazán jól érzed magad abban, ami rajtad van. Nem hivalkodó, nem hangos, csak rendben van. Ez a gondos öltözködés ereje. Ne azért kövesd a divatot, hogy mások kedvében járj. Válassz olyan ruhákat, amelyek támogatnak. Puha anyagokat, nyugodt színeket, formákat, amelyekben szabadon mozogsz. Lehet egy könnyű lenruha, amely a szél emlékét hordozza. Vagy egy meleg, mély tónusú kendő, mint egy lassú naplemente. Ne feledd, az emberek először az energiádat érzik meg, nem a ruháidat. A divat legmélyebb formája nem kifelé szól, hanem befelé. Ha őszintén és figyelemmel öltözködsz, csendes magabiztosság jelenik meg körülötted. Nem kell bizonyítani.
Te már tudod az értéked. Második, tanulj tovább, fejlődj tovább. Az elme olyan, mint egy kert, mondta egy buddhista szerzetes. Ha nem gondozod, benövik a gyomok. Az öregedés nem ok arra, hogy megállj. Inkább meghívás arra, hogy tovább menj. A kíváncsiság fiatalon tartja az elmét. Egy zenmester 90 évesen döntött úgy, hogy kalligráfiát tanul. Amikor megkérdezték, miért ilyen későn, nevetve felelt, mert amikor 100 éves leszek, szeretnék benne igazán jó lenni. Ebben nincs sietség, csak nyitottság. A fejlődés nem ér véget. Minden új gondolat friss levegőt hoz. Minden új készség tágítja a világot. Minden tanulás finoman emeli az élet minőségét. Legyen az egy új tevékenység, egy mélyebb megértés, vagy egyszerűen az, hogy nyitva hagyod az ajtót az újra. Ébredj úgy, mintha a világ egy nyitott könyv lenne. Nem kell mindent elolvanod, elég, ha lapozol. Ne feledd, a tanulás nem csak az iskolában történik, és nem csak könyvekből fakad. Ott van abban, amit kimondunk, abban, amit meghallgatunk, és még a hibáinkban is. Az a nő, aki folyamatosan tanul, mindig mozgásban van belül. Élő, érdeklődő, kapcsolatban marad azzal a világgal, amely körülötte állandóan változik. Vedd le a polcról azt a könyvet, amit már régóta félretettél. Ha hív, iratkozz fel arra az online tanfolyamra. Hallgass meg egy beszélgetést egy olyan témáról, amelyhez eddig nem volt közöd. Fess. Játsz zongorán. Írj pár sort magadnak. Nem az számít, mit tanulsz benne, hanem az, hogy nyitva maradsz. Mert az igazság egyszerű. A fejlődő elme az egyik legszebb dolog, ami létezik. Harmadik. Állj egyenesen, és mozogj tudatosan. Észrevetted már, hogy azok az emberek, akik lassan, céltudatosan, egyenes háttal járnak, ösztönösen több tiszteletet kapnak. Buddha tanítása szerint a mozgásunk a gondolataink tükre. Az előreeső vállak aggodalmat hordoznak. Az egyenes hát csendes magabiztosságot. A testtartás nem pusztán fizikai kérdés. Kijelentés arról, hogy ki vagy. Képzeld el, hogy mély gyökereid vannak a földben, miközben könnyedén nyúlsz az ég felé. Minden lépésed megfontolt, minden mozdulatod nyugodt erőt sugároz. Volt egy idős szerzetes, aki mindig pontosan érkezett. Lassan járt, kimérten. Úgy mozgott, mintha egy láthatatlan, békés áramlat vitte volna, függetlenül attól, mi zajlott körülötte. Egyszer valaki megkérdezte tőle: Mester, miért sietsz mindig ennyire? A szerzetes elmosolyodott. Mert pontosan ott vagyok, ahol lennem kell. Próbálj meg tudatosan mozogni. Képzeld el, hogy egy finom aranyfonál emel felfelé, és ettől a tested magától kiegyenesedik. Minden lépésnél érezd, ahogy a hátad megnyúlik, a vállad ellazul, a légzésed elmélyül. Mutasd meg magad. Mozogj úgy, mintha a világ együtt mozdulna veled, mert így is van. Ne feledd, a lelked megszólal, mielőtt te szót ejtenél. Az emberek nem a rangod miatt figyelnek fel rád, hanem azért, mert jelen vagy. Ma állj meg egy pillanatra, és figyeld meg, hogyan mozogsz. Rohansz, görnyetten, feszülten, vagy megengeded, hogy a nap a maga idejében bontakozzon ki.
egyenesedj fel, vegyél mély levegőt, hagyd, hogy a kedvesség vezessen. 4. Viseld büszkén az ezüst koronádat. Sokan az őszhajat az öregedés jelének tekintik, elrejtik, befestik. Buddha azonban szentnek látta, saját szavaival élve. Egy idős ember látványa volt az egyik jel, amely gyökeresen megváltoztatta az életét. Megértette, hogy az öregedés nem veszteség, hanem lehetőség. Hosszú utat jártál be, sok mindent megéltél. Az ezüst hajszálak nem gyengeséget jeleznek, hanem erőt. Ezek nem eltakarni való jelek, hanem egy korona. Ápold őket, hagyd, hogy ragyogjanak, légy büszke rájuk. Egy hegyi faluban élt egy nagyon idős asszony, Setsuko. Reggelenként a háza előtt ült, és takarókat készített a falu gyermekeinek. Ezüstös haja a napfényben csillogott. Egy kislány egyszer megkérdezte tőle, miért nem fested be a hajad, mint a többi nő? Setsuko nevetett, végig simította a haján, és így felelt, mert ezek a szálak az én történetemet mesélik el. Minden egyes hajszál egy emléket hordozott, egy tanulságot, egy megértést. Ha elrejteném őket, mondta, elveszíteném azt az utat, amely azzá tett, aki vagyok. Aznap a kislány valami szépet látott az idő múlásában. Setsuko ezüst koronája nem az öregedést mutatta, hanem azt, hogy jól élt. Barátaim, itt az idő, hogy büszkék legyetek az ezüst hajszálaitokra. Szeressétek őket, gondoskodjatok róluk, de soha ne akarjátok elrejteni. Ez nem a fiatalság elmúlása, ez a bölcsesség megérkezése. Minden ezüst szál egy történet, egy tanítás, egy erőjel. Hadd ragyogjanak. 5. Gondoskodj a testedről úgy, mintha szent hely lenne. Buddha azt tanította, kötelességünk gondoskodni a testünkről, mert ha elhanyagoljuk, az elménk tisztaságát sem tudjuk megőrizni. Nem hiúság jól táplálkozni, nem önzés hidratáltnak maradni. Nem felszínesség figyelni az arcodra és a tested jelzéseire. Ez tisztelet, ez önbecsülés. Az élet nevű utazás során a testünk hordoz bennünket. Ahogyan egy házat karban tartunk, mert menedéket ad, ugyanazzal a tisztelettel kell fordulnunk a testünkhöz is. Nem uraljuk, együtt élünk vele. Azzal, amit megeszünk, azzal, ahogyan mozgunk, és azzal is, ahogyan gondolkodunk róla. Egy szerzetes egyszer azt mondta, hogy hisz a fizikai világtól való elszakadásban. Valaki megkérdezte tőle, miért gondozza mégis olyan gondosan a testét. Elmosolyodott, és így felelt, mert ez a test az egyetlen eszközöm a megvilágosodáshoz. Hogyan érhetnék célba nélküle? A víz az egyik legegyszerűbb, mégis legfontosabb ajándék, amit magunknak adhatunk. Nem csak oltja a szomjat, frissít, tisztít, visszaállítja az egyensúlyt, mintha egyszerre mosná át a testet és a lelket. Minden korty egy apró gondoskodás. Az étel is több, mint üzemanyag. Energia, gyógyulás, élet. A teljes értékű ételek, a friss gyümölcsök és zöldségek nem csupán alapanyagok, a természet csendes gyógyszerei. Ha hálát érzünk a testünk iránt, amely hordoz minket, lassan eszünk. Figyelünk az ízekre, az egészséget választjuk a túlzás helyett.
és ne feledkezzünk meg a mozgásról sem. A mozgás maga is meditáció lehet. Egy reggeli nyújtás, egy lassú séta, egy csendes jógaóra. Ezek könnyűvé teszik a szellemet, mozgásban tartják a vért, rugalmassá az izületeket. Akkor bánunk a testünkkel szent helyként, amikor tudatosan mozgunk. Ne tekintsd a testet terhnek, tekints rá ajándékként. Ha figyelsz rá, táplálod, és gyengéden bánsz vele, hosszú éveken át, egészséggel és tisztasággal válaszol. 6. A kedvesség a stílus igazi jele. A kedves szív a legszebb dolog a világon. A hitem nagyon egyszerű, mondta egyszer a Dalai Láma. A kedvesség a hitem. Egy kolostorban élt egy idős asszony, aki minden nap megtisztította a fa ülőhelyeket. Soha nem ült le rájuk. Amikor megkérdezték, miért, így válaszolt. Mert aki ideül, talán fáradt. És ha ezzel egy kicsit jobbá tehetem a pillanatát, akkor az én napom is teljes. A kedvesség nem mindig szavakban él, egy mosolyban, egy gyengéd érintésben, egy apró bólintásban, amely azt mondja, értelek. Az igazi elegancia nem abban mutatkozik meg, hogyan nézünk ki, hanem abban, hogyan érzik magukat mellettünk mások. A kedvesség fényt hagy maga után. Ott marad, akkor is, amikor már tovább mentünk. Legyünk tehát kedvesek. Figyeljünk. Mosolyogjunk. Tegyünk minden nap apró gesztusokat. Tartsuk nyitva az ajtót. Segítsünk egy táskát felemelni. Írjunk egy őszinte üzenetet. Egyetlen kedves tett felvidíthat egy napot. Reményt adhat. Néha többet is. És ne feledd, a kedvesség nem csak másokért van, magadért is. Bánj magaddal ugyanazzal a gyengétséggel. Fogadd el a hibáidat. Értékeld az utat, amelyen haladsz. Tiszteld azt, aki lettél, mert a kedvesség nem csak a világot gyógyítja, hanem azt is, aki adja. 7. Az egészséges élet örömöt hoz. Ahhoz, hogy könnyedén öregedj, meg kell tanulnod élvezni a mozgást. Minden jógapóz, minden tai chi mozdulat, minden erdei séta egy csendes ima. Minden nyújtás egy köszönet a testednek. Az energia addig áramlik, amíg mozgásban maradsz. A mozgás nem pusztán testmozgás, az élet ünneplése. Minden lépés, minden lélegzet egy emlékeztető arra, hogy élsz. Egy Lee nevű nyugdíjas orvos minden reggel egy parkban tai chit gyakorolt. Lassan, nyugodtan. Egy napon valaki megkérdezte tőle, miért mozogsz ilyen lassan? Mosolyogva felelt, hogy élvezhessem minden pillanatát. Ha sietsz, lemaradsz. A testi és lelki egészség együtt jár. Amikor a testedet mozgatod, az elméd is megnyugszik. Táncolj a konyhában, sétálj a kertben, nyújtózz reggel a napfényben. Élvezd a mozgást, mert ez is az élet egyik legszebb formája. Tekints minden mozdulatodra úgy, mint egy szent önápolási cselekedetre. 8. Légy bölcs abban, kit engedsz közel magadhoz. Tölts időt olyan emberekkel, akik mellett jól érzed magad. A negatív energia lassan, de biztosan kifárasztja a szívet.
Olyan társakat keres, akik emelnek, akik ösztönöznek a fejlődésre, akik emlékeztetnek arra, mennyit érsz. Buddha így fogalmazott: aki nem őszinte barát, az rosszabb, mint egy vadállat. Élt egyszer egy bölcs szerzetes egy távoli városban. Az emberek tisztelték a nyugalmáért és tisztánlátásáért. Egy fiatalember megkérdezte tőle: mestered, honnan tudhatom, kik az igazi barátaim? A szerzetes mosolyogva egy tóhoz vezette. Felvett 2 követ, egy kicsit és egy nagyot. Majd a vízbe dobta őket. A könnyű kő a hullámokkal együtt mozgott. A nehéz azonnal elsüllyedt. Az igazi barátok olyanok, mint a könnyű kő, mondta. Velem mozognak, tartanak, nem húznak le. Vigyázz azokkal, akik lehúznak. Ők nem barátok, csak terhek, amelyek barátnak látszanak. Gondosan válaszd meg a környezetedet, mert azok energiája, akik körülvesznek, idővel a te energiáddá válik. 9. Nevess sokat. Nevess szívből. A nevetés olyan, mint a zene. Amikor valaki igazán nevet, az élet megszólal benne. Nevedd túl komolyan a világot. Élvezd az apró örömöket. Egy meleg csésze teát, egy csendes beszélgetést, a napfényét az arcodon. A könnyű szív messzebbre jut, mint a nehéz. Egy Haru nevű idős ember élt egy kisvárosban, 2 domb között. Nevetése úgy csengett, mint a templomi harangok hangja a reggeli ködben. Szerette az egyszerű dolgokat. Egy bogarat az úton, az első tavaszi virágot, a folyót, ahogy csillan a napfényben. Történetei nem voltak különösek vagy nagy jelentőségűek. Mégis mindenki hallgatni akarta őket, mert melegség árad belőlük. Amikor megkérdezték, mi teszi ilyen boldoggá, nevetve felelte: nem azért nevetek, mert az élet tökéletes, hanem mert megtanultam elfogadni a hibáit. Nevess hát bátran, engedd el a feszültséget, lazíts. Amikor a boldogságot választod, nem csak magadnak adsz, hanem mindenkinek körülötted. 10. Maradj mozgásban, változz. A sárban is lótusz nő, nem panaszkodik a szennyeződés miatt. Egyszerűen a fény felé fordul. Még mindig van élet benned. Növekedhetsz, alakulhatsz. Minden nap közelebb kerülhetsz ahhoz, aki lenni tudsz. Egy szerény szerzetes élt egy hegyi kolostorban. Egy nap egy fáradt, szomorú diák érkezett hozzá. Sok mindent tanult már, mégis elveszettnek érezte magát. Mester, kérdezte, mikor leszek végre bölcs? A szerzetes mosolygott, és egy öreg fára mutatott. Látod azt a fát? Több mint 100 éve áll itt, mégis minden évben magasabbra nő. Így van ez veled is. A tudatosság nem cél, út. Sokan úgy gondolnak a fejlődésre, mintha egyszer csak elkészülnénk, mintha lenne egy végső formánk, de nincs. Minden tapasztalat, minden találkozás, minden tanulás új réteget ad ahhoz, aki vagy. Nyitottnak lenni annyit jelent. Hajlandónak lenni, változni. Új szemmel nézni magadra. Elengedni azt, ami már nem szolgál. A kényelem nem hoz növekedést. A fejlődés akkor kezdődik, amikor túllépsz önmagadon. Amikor belépsz az ismeretlenbe. Sokan félnek a változástól, de gondolja hernyóra. Nem küzd a pillangóvá válás ellen. Elenged és bízik. A folyó sem harcol a kanyarokkal, halad tovább,
Tudja, hogy minden forduló közelebb viszi az óceánhoz. Nézz vissza az életedre. Miben változtál az elmúlt évben? Az elmúlt 10 évben? Ragaszkodsz a régi énedhez? Vagy teret adsz annak, aki most formálódik benned? A változástól való félelem az egyik legnagyobb akadály. De a változás, az élet maga, a kudarc, az ítélkezés, az ismeretlentől való félelem. Buddha szerint azonban nem ezek okozzák a szenvedést, hanem a ragaszkodás, amikor görcsösen kapaszkodunk abba, akik egykor voltunk, megakadályozzuk magunkat abban, hogy azzá váljunk, akik lehetnénk. Engedd el. Hagyd magad mögött a régi énedet, amely már nem szolgál. Ahogyan a kígyó levedli a bőrét, vagy a fák ősszel elengedik a leveleiket. Fogadd el, hogy az életed újra és újra megújulás szakaszain halad át. Tegyél fel kérdéseket. Nézz körül új szemmel. Tanulj új készségeket, hobbikat, nézőpontokat. Olvass olyan könyveket, amelyek megmozgatnak belül. Vedd körül magad olyan emberekkel, akik inspirálnak, akik emlékeztetnek arra, hogy fejlődni jó. Hagyd, hogy a kíváncsiság vezessen. És adj időt magadnak. A fejlődés ritkán halad egyenes vonalban. Inkább olyan, mint egy dombos út, völgyekkel és emelkedőkkel. Lesznek napok, amikor megállni látszol. Olyanok is, amikor elakadtnak érzed magad. De bízz benne. Minden, amin keresztül mész, még a nehéz pillanatok is formálnak, mélyítenek. Van egy zen mondás. Pontosan az vagy, akinek most lenned kell, és még mindig fejlődsz. Tartsd ezt szem előtt. Nem vagy elkésve. Nem maradtál le az utadról. Pont ott vagy, ahol lenned kell. Növekedj tovább. Változz. Ne add fel. Törekedj a fény felé. Mert a cél nem az, hogy valaki mássá válj, hanem az, hogy a legigazibb önmagaddá légy. Az út maga az átalakulás. Az öregedés nem eltűnés, elmélyülés. A tudásod, a személyiséged, a lelked idővel erősebbé válik, mint egy öreg fa gyökerei, amelyek egyre mélyebbre kapaszkodnak. Minden ránc, minden ősz hajszál, minden csendes elmélkedés egy jól élt élet nyoma. Megtanult leckék, csendes győzelmek. Képzeld el magad a tó partján, ahogy figyeled a nap lassú lenyugvását. A nap nem szomorú, hogy véget ér. Elfogadja a változást, mert tudja, a sötétség után mindig új hajnal érkezik. Nekünk is így kell tennünk. Minden új év nem veszteség, hanem ajándék. Egy új lehetőség a tanulásra, a növekedésre, arra, hogy egy kis több szeretettel, kedvességgel és kegyelemmel jobbá tegyük a világot magunk körül. Ez legyen az emlékeztetőd. Nem öregszel, teljesebbé válsz. Tapasztalatban, bölcsességben, szívben. Még mindig változol, még mindig növekszel, még mindig virágzol, mint a lótusz, amely a vízből emelkedik ki, és mindig a fény felé nyúlik. Ahogy tovább haladsz innen, légy hálás azokért az évekért, amelyek formáltak, azokért a pillanatokért, amelyek próbára tettek, és azért a csodáért, hogy itt lehetsz. Most. Köszönöm, hogy ma velem tartottál ezen az úton. Ha ez az üzenet megérintett, csatlakozz a közösségünkhöz. Ha tetszett a videó, oszd meg egy gondolattal,
amit magaddal viszel belőle. Iratkozz fel az Elet titka csatornára is, hogy további gondolatokat kapj a békés és értelmes élethez. Kívánom, hogy kegyelemmel járj, nyitott szívvel szeress, és békét találj az utadon, amíg újra nem találkozunk.